Az utóbbi hetekben sorra adják át Kárpátalján a magyar kormánytámogatásból felújított óvodákat, orvosi rendelőket, tart a bázisiskolák fejlesztési programja. Stúdiónk vendége Barta József, a KMKSZ alelnöke, a megyei tanács első elnökhelyettese. Üdvözlöm, alelnök úr! Jó estét kívánok! Alelnök úr, ön sorra járja a megye településeit, így első kézből értesülhet, illetve tapasztalhatja azt, hogy mit jelent egy-egy ilyen közintézmény ünnepélyes átadása és még inkább működése a helyi közösségnek. Én egy kicsit távolabbról kezdeném, egy nagyon gyorsan változó és bonyolult, zavaros világban és egy nehéz helyzetben lévő országban élünk. Ukrajna keleti részén zajló háborús konfliktus és a gazdasági válság ukrán állampolgárok millióit, így kárpátaiakat is arra kényszerített és késztetett, hogy a határon túl keressék a megélhetés lehetőségét és a boldogulást, és miközben Európában, így Magyarországon is a migráció problémáival küzdenek, nekünk az emigráció problémáját kell leküzdenünk. Mindenképpen nemzetpolitikai stratégiai cél, és nekünk kárpátaljai érdekvédelmi szervezeteknek, ezek vezetőinek is az a dolgunk, hogy valahogy megfékezzük az elvándorlást, valamilyen módon a kárpátai magyarságot szülőföldén tudjuk megtartani, és itt biztosítsuk számukra a biztonságot, a normális életet és a boldogulást. Ennek sok összetevője van, sajnos az ukrán állam olyan helyzetben van, hogy nem nagyon támogat minket ebben, viszont Magyarország a nemzeti összefogás keretében felkarolt minket, és sok mindenben támogat. A támogatások néhány csomagra bonthatók, van a szociális támogatások, amelyek a KMKSZ jótékonysági alapítványon keresztül jutnak el hozzánk, és amelyből részesülnek az oktatási, egészségügyi és kulturális dolgozók fizetéskiegészítés formájában. A szülők, akik gyerekük beiskoláztatásához, az óvodai neveléshez, illetve a gyerekétkeztetéshez is kapnak támogatást, diákok is támogatáshoz jutnak. Van a karitatív támogatás, amely egyházi szervezetek, illetve karitatív szervezetek révén jut el a rászorulókhoz. Van a gazdasági támogatás, az EGANEDE alapítványon keresztül az EGANEDE gazdaságfejlesztési program keretében, amely eredményeképpen az elmúlt években 5,4 ezer kis- és középvállalkozó, illetve farmer gazda jutott komolyabb támogatáshoz pályázati úton, és ennek a volumene, a nagyságrendje, ez már meghaladja a 10 milliárd forint értéket. Így lehetőség biztosítva a család számára megélhetéshez, illetve sok ezek közül már munkát is tud adni munkaadója 5-10 másik embernek, ezáltal másik családnak és azoknak is a lehetőségét megadja a szülőföldön való megélhetéshez. És vannak fejlesztési projektek, infrastruktúrális fejlesztési projektek, ehhez tartozik az óvodafejlesztési projekt, amely Kárpát-medencei, az egész Kárpát-medencére szól, de a legnagyobb mértékben Kárpátalja részesül támogatásban. Egy projekt keretében Kárpátalján 2019 végéig 10 új óvoda épül fel, és 59 lesz teljesen felújítva, átalakítva. Ebből az 59-ből már 49 elkészült, és 10 még folyamatban van. A 49-ből itt az ungvári járásban, illetve a 68-as választó kerületben is van 5, hanem 11. 11 van ilyen, mégpedig egy Ungváron, egy Csapon és 9 településeken, ungvári járás településein. Tovább folytathatom, tehát van az egészségügyi intézmények felújítása, a családi orvosi rendelőknek a felújítása. E projekt keretében összesen 39 családi orvosi rendelő felújítására és átadására kerül sor. Ez is megtörtént már. Itt például Csapon legutóbb, és még itt az ungvári járásban, Eszenyben, Kisdobronyban, Szürtében a napokban sorra kerül az átadásra, illetve Nagygerjöcön folyamatban van a felújítás.
iskolák felújítása történik a keleti partnerség program keretében. Eddig összesen 106 intézmény felújítása történt meg, ezek főleg oktatási és egészségügyi intézmények. E sorozatból itt a Zungvidéken 31 ilyen felújítás valósult meg, ebből 9, nem, 7 az Ungváron, 3 Csapon, és 21 pedig Ungvári járás különböző településein. Ezek óriási beruházások, gondoljunk csak bele, hiszen a legtöbbjük sok millió, több tízmillióba kerülő, például Csapon 60, 2,5 millióba került a családi orvosi rendelőnek a teljes felújítása. Tehát sok milliárd forintnyi összeget áldoz Magyarország arra, hogy intézményeink korszerűek legyenek, és egy jobb életkörülmény lehetőségeit megteremtsék itt Kárpátalján az itteniek számára. A megélhetés, az a boldoguláshoz, egy jobb élethez biztosítanak lehetőséget. Természetes, hogy a közösségnek nagyon örülnek, és látni az emberek arcán az örömet. A reményt arra, hogy igenis ezzel a támogatással, az itteniek munkájával, az összefogással, és remélhetőleg egy olyan Ukrajnában, ahol megváltozik a politika, ahol nem csak elnökváltás történt, de a parlament is kicserélődik, és a rendszer is megváltozik, egy olyan Ukrajna épül majd, amelyik valóban európai állam lesz, és demokratikus jogállam, ahol az emberi jogokat és a kisebbségek jogait is tiszteletben tartják, és az európai normáknak, azok igényének megfelelően szavatolják. Mi azért dolgozunk, hogy ez így is legyen, és ezért az ukrán politikában is aktív részt kell vállalnunk.